Szevasztok! Üdvözlünk benneteket a Horváth Gazdaság csatornáján. 4 napja nem esett az eső, képzeljétek el. Úgyhogy elkezdtünk mocorogni. Addig sok értelme nem volt semminek, mert csak állandóan esett. De közben elkapott valami nyavalja is minket, úgyhogy az egész családon végigment. Mindenki teljesen jól érzi most már magát, én is majdnem 100-as vagyok már. Tegnap el voltunk megnézni a cirok táblákat, úgyhogy megpróbáljuk, holnap megpróbálunk kiköltözni, és megpróbáljuk vágni. Ma van december 18-a, így karácsonyi ajándékként megpróbáljuk learatni, majd meglátjuk, hogy mi lesz. Elég sáros volt még a pálya, de most 2 nap alatt szerintem nagyon sokat szikkadt az udvarból ítélve, és hát reméljük valamennyit lebírunk szedni belőle karácsony előtt. Azt a többi lehet, hogy több mint valószínű januárban lesz levágva, vagy februárban, mi meglátjuk. Ezt muszáj lenne, mert ebben nagyon benne vannak már vadak, kezdik így leharabdosni a bocsánat, a bugának a fejét. Na, szóval már kijöttünk, melyen jó idő van. Mátyás esztergál, egy kis esztergályos munkát vállalt, és akkor én meg elmegyek. Átpakolom most vissza a köcölékeket a traktorból, meg mindent fölraktunk töltőre, mert olyan hideg időkben 2 akkumulátor töltőt szoktuk forgatni körbe az autókon, meg a traktorokon, hogy az aksik nem merüljenek csontra le. Egyik nap egyiken van, másik nap másikon, és akkor ha bármelyiket indítani kell, akkor a hideg ellenére is, meg az, hogy mit tudom, itt 1 hónapig nem megy semmi, nincs elindítva, akkor feszültségcsökkenés van, meg a hidegre is feszültségcsökkenés van, ezért rakogatjuk körbe a töltőket. Meg kellett volna hozni egy kesztyűt, nagyon sáros lesz. Felengedett az udvar, és tegnap még egész jó fagyott. Na, teljesen lement nullára. Hát így le is, mert öcsém ez aztán jó fölrakta ezt a töltőt. Lelökte a csipesz. Ez nem töltött semmit. Tessék. Ez nagyon jó. Na jó. 1 hónapig van idő. Maradhat. Végül is reggelig. Ja. Nézem a másikat. A stíl mindig gyanál. Spártai kemál. Jó van, ezt is hagyjuk holnapig. De ez rajta van rendesen, ezen már rossz a szegénykém, ez már tudna mesélni. Ez már kb. 20 éven állom, vettem ezt a töltőt, vagy lehet, hogy még több is. Jó szolgálatot tesz, és ez lehet indítani is közben. Rajta lehet hagyni indítás közben, azt is bírja. Ez az öreg Abszár töltő. Battery loader. Ja. Remélem a szigetelés nincs megsérülve sehol sem, mert akkor lehet brékózni, vagyis brékelni.
Hát a gyerekek, alig kapok levegőt ettől kurva betegségtől. De azért összeszedjük magunkat. 200 fölött vagyunk bőven esőbe. Hát már utoljára 4 napja esett 32 mm. És előtte voltunk 200 fölött. Úgyhogy és még mindig nem áll a víz a földeken, sehol se. Amerre jártunk, egyik földünkön se látunk vizet. De viszont máshol már láttam a szántás tetején is vizet. Úgyhogy ez a rengeteg eső, ez most áthúzta az összes számításunkat. Mármint az őszi számításainkat. Aztán majd meglátjuk, mi lesz. Kiszedjük a traktorból a köcölékeket. Igen, békák is azt mondják, hogy be. Bassza meg. Na, átraktam vissza a monitort, meg a pedet, a köcöléket, meg ott lent a diagnosztikai portba beraktam a Bluetooth eszközt. Ha most már van időnk máma, akkor mindjárt, hogy holnap már ne kelljen indulásra előtt tökölni vele. Beállítjuk a beállításokat, mert ugye ez vándormonitor, nem csak ugyanabban a gépben van, hanem az összesbe húzolom. Ezért mindig be kell állítani a gépet, meg a műveletet. És akkor úgy kezdjük, hogy gép, munkagép, dokumentáció. Mindegy, ez nem érdekes, a föld, ez úgyis majd ott kiválasztom. Azt mondja, itt úgyse lehet választani, mivel hogy a Canon keresztül már kapja az infót, hogy a kombány, csak ki kell választani, hogy melyik kombány, ugye? Aztán az adatok azok már be vannak véve. Aztán megyünk tovább. A vágóasztal, egyéb vágóasztal. Várja csak, azt mondja, hogy merev vágóasztal, azt hiszem itt az kell betennünk. Igen. 622, ez. Jó, de ezt úgyis, ja, jó, azt választotta ki, mert hogyha itt nem passzol, akkor át kell menni a régi típusúba, és ott lehet kiválasztani, vagy ez egy elég öreg masinka kombány már, és azért csak úgy működik, hogyha véletlenül ezt nem tudnánk beállítani. Na, itt nincsenek ezek az adatok bevéve, de annyira nem is lényeges, mert talán a cirok sorba. A gabonánál ott már fontosabb, mert ott nincs ekkora sortávolság, mint a ciroknál 75 centi. És akkor itt van, ez már be is volt víve, ugye, mert utoljára is a kísérletben vágtunk cirkot, de akkor nagyon vizes volt, még remélem most már azért nem lesz annyira vizes. És akkor szemes cirok, Lidl és ES Vili. Jó. És akkor elfogadjuk. És akkor mutatom, hogyha a vágóasztal kiválasztása nem jó, de viszont, hogyha rá van téve vágóasztal, akkor már valamelyest nem engedi módosítani, mert tudja a Canon keresztül, hogy milyen vágóasztal van rajta. És akkor itt bemész a főmenübe, eredeti Greenstar monitor, és akkor itt a setup-ba a
betakarítási monitorba itt van vágó adapter típusa, itt van platform, és akkor itt ki tudod választani, hogy 660-as a vágóasztal, ugye, és akkor itt beállítod, itt fogod beállítani, akkor fog rendesen működni. Így. És akkor rán. És akkor ennyi. Működés. Ez a setup működés oldal. Ezt most nem tudom, miért írta ki. Az elején szokta azt néha hibakódnak belökni, hogy két ken is ugyanazt kéri. Na, normál elrendezés beállítva. Megnyomtuk. 60. Vágóasztal szélesség 660. Oké. Rendben van. És akkor így. De nem ezen szoktuk akkor majd nézni. Itt ezen. Így. Ha most villog, mert nincs fönt az antenna, azt majd kint a táblán rakom föl, mert rengeteg helyen annyira belognak az ágak. Ennél még nem is annyira veszélyes a permetezőnél nagyon, mert az még magasabb, még ennél is magasabban van az antenna, és akkor félő, hogy összetöröm. Már sajnos törtünk össze egy antennát, hogy belógott az ág. Úgyhogy... Na, röviden a beállításra ennyit. Így most már be van állítva, hogy cirkot fogunk aratni. És ez a John Deere rendszerünk össze van hangolva a mi nevével is, a Next Farmingos programunkkal. És most volt a harc utóbb tavaly, ugye, mert nem volt benne, képzeljétek el, a cirok. És nem tudtam beállítani itt a monitorba a cirkot, mind aratás. Mert a kettő annyira össze van hangolva, hogy az írja felül ezt a rendszert. És nem volt benne a cirok, nem tudtam beállítani se vetéskor, se aratáskor, úgyhogy valami más mustármag, vagy mit tudom én, mi a bánalmat állítottunk be, de most már kikorrigálták, megcsinálták, úgyhogy benne van, így, hogy ki tudom választani a cirkot, mint növény. Jó, oké. Na hát röviden most erről ennyit, aztán még maradunk töltőn. Meg még én is egy kicsit kúrálom magam, mert azért még elég szorul érzem magam. Ez a hülye betegség, hogy minden évben egyszer ezen keresztül kell esni, hát nem is értem az egészet, pedig aztán védjük magunkat jófajta házi pálinkával, elég rendesen. De aztán mégis valamelyik gyerek valahonnan valami ajándékot hazahoz így, vagy karácsony előtt, vagy karácsony után, vagy szilveszter után. Mindig kapunk egy ilyen kis meglepi csomagot, de hát ez van. Majd kinőjük ezt is. Majd holnap folytatjuk. Na, akkor itt vagyunk a cirokba, ide értünk, és hát olyan, amilyen, most már szárazabb, már csak ilyen 19-es, 20-as, nem 30-as, mint múltkor, mikor megpróbáltuk. Hagytak a vadak is, nekünk is egy kicsikét, ilyen 1 tonnát, más felett, valahol csak felett. Úgyhogy haladunk. Mert péntekre megint mondja az esőt, ma van kedd, 19-e, december 19-e, úgyhogy csináljuk, készülünk, oda néz, ott vannak a etetjüküket. A vadak. Ez ősz. Ja. Igen, őzek, igen.
jönnek, megvendégeljük őket. Reméljük az időjárás is mellettünk lesz ebbe a 3 napba, hogy be tudjuk fejezni. Hát jó. A vadak már velünk vannak, segítenek valamit. Ja. Igen. Vadak már velünk vannak. Itt vagyunk, ragyogunk, sötét lett, nincs nagy idő még, csak 5 óra, de már sötét van. Haladunk lassan, már lassan 15 hektárt levágtunk, üríteni sokat nem kell. Tehát ez a tanuló év nekünk a másodvetésből, úgyhogy örülünk, hogy ilyenre sikerül. Szerencsére a gyomírtózás az jó sikerült, mert cirokba a fenyőrcirok a legnagyobb ellensége, arra nagyon vigyázni kell, és ez a föld régebben eléggé fenyércirkos volt, meg muharos, de azt elég jó sikerült elkapni, meg ugye a vödrös permetező az direkt ehhez a földhöz készült. Ezt lejártuk vele, még a kicsi fiammal, úgyhogy az úgy gondolom, hogy azt szerintem elég tiszta lett. Azzal nincs probléma. Hát nem nagyon van benne az. Ja. Egész tábla szinten szerintem nem. A 2 szál van benne, és egész. 1-2 helyen elvétve. Akkor mára befejeztük. Ráhúzza a Mátyás a ponyvát éjszakára. Aztán talán nincs elakadva. Néha el szokott akadni alul a lehúzó, beleakadott fölül a szárba, azt akkor mindig szentségül, hogy
álljon. Na, itt vagyunk. Jó reggelt mindenkinek. Azt is mondhatnám, de hát a reggel az már elmúlott régen, mert itt voltunk már reggel időbe. De akkora nagy köd volt, hogy hát egy délután lett belőle, mire fölszállt. Már 4:03 van. Előbb nem bírtuk volna semmiképpen kezdeni, még most is még szerintem necces lesz. De azért elkezdjük, hogy szeretnénk mámba befejezni. Most már kezd fújni a szél. Úgyhogy talán okés lesz minden. Körbenézzük a masinkát. Jó. Atyus, hozz az antennát, léci! Mit? Hát itt már még mindig jobb idő van, mint kint. Csávokán főpattintja az antennát nekem. GPS-iba még nem. Oké. Jó, majd. Oké. Ja. Oké. Nézzük. Nem erre gondoltuk. Csatlakozunk fel. Ez az. Gombány. Ez az. Oké. Le kéne ezen is állítani, hogy ne kelljen ezt. Micsoda? Hát ez bolond. Nekem se találta tegnap valami nagyon tökélet, amit nem Hát értem. ez érdekes. Ugye, hogy figyeld, itt van már megint a csaló üzenet, oda néz, látod? Ugye az ön DPD csomagja megérkezett, Ja. a raktárunkban azonban hiányzik cím valami alatt, Johnny nem? Master. Igen. Johnny Master. Hallod, de 100 ilyen, hogy hívják ott, küldenek, bassza meg. Na, kicsit. Engedélyezés. Miért csinált? Ezt nem kellett sose engedélyezni.
Ilyenkor De újra az nem szoktam. az értesítéseket engem. Ja, ilyenkor újra szokom indítani másnap, hogy találja meg magát. Jó, oké. És akkor ezt kell nekünk beállítani, aktiválni, és akkor már is működik. Szuper. Nem, mert az a másik. Mert ugye ezen a táblán állunk, és akkor mindjárt ezt akarná aktiválni. Na jó, tetőt kinyitottuk, akkor átdöcögünk. Megdöntötte itt ezen a részen. Azért fölbírjuk szedni. Most valami nagyon ráz még. A izé miatt. Hát szerintem megülepedett a dzsuva a dobba. De látod? Tegnap az remélem megelőző. Ja, majd megyünk egy pár kört és akkor... De még egy kicsit vízesebb talán. És lehet, hogy csak most hirtelen miatt egyet. Kettőre. Hát még úgy is jó. 30. Negyedik vagyunk, leürítjük, hogy ne nyomjuk annyira a földet, nem szedjük telére a tartályt. Kicsit gyönge a föld, úgyhogy próbáljuk csökkenteni a taposást. Nagyjából egyenletesen kell előre-hátra mindenhova egyformán. Nézted? Igen. Ja, és a leghátuljába tegyél meg a legelejébe egy kicsit többet. Tehát csutkára az elejére, amennyire csak engedi, még csutkára a végébe, amennyire csak engedi. Még egy kicsit, ha tudsz. Ez az így jó. Mehetünk hátra.
Menj hátra, Kati. Egész jó kimegy. Ezt már lerágjuk. Ezt a 5 hektárt, ami vissza van. Mindjárt kifogy. Ott maradt egy kicsi, de egész jó kiment. Látjuk. Na, kész vagyunk. Tele lett az autó is. Matyi fiam bement kipiszkálni a szemetet, amiben maradt egy kicsit a tartályból. És akkor azt is kihajtatjuk, aztán eldöcögünk be először a 2 autóval, aztán majd utána visszajövünk a kombányért. Na, hát akkor húzunk. Kifele is, befele is. Van egy sártócsa, és itt nem jön át rajta. Eddig eljöttem. Hát kiérünk már az egyenesre, akkor nincs probléma, ott már megy szépen. Az útviszonyokhoz képest. Itt. Hát sikerült befejezni a tervezett cirokaratást, és a többi az majd jövőre, mert még azok zöldek, talán január vége fele addigra már megérik. Ilyen idők lesznek. Most talán nem mond annyi csapadékot, mint az utóbbi 1,5-2 hónapban. Aztán tegnap levágtuk a szóját is, azt a pár hektár szóját is. Hát azt nem örökítettem meg, mert otthon felejtettem reggel kapkodásba a kamerát. De jobb is, mert aztán mindjárt reggel a hajam égnek át, mert a vágóasztalkocsi defektes lett reggelre. Egész délelőtt szaladgáltam a gumishoz, mire gumist találtam, ahol megcsinálják, mert mindenhol eltároznak, évvége van, senki nem akar már dolgozni. De aztán közben ki kellett cserélni a külsőt is, belsőt is, mert mindegyik rotyra ment. De azért tegnap este 8 óráig befejeztük és készen lett. Úgyhogy úgy néz ki, hogy ez az utolsó hadművelet, amit végzünk az idén. Most levisszük Pécsváradi szárítóba ezt a pármázsa szóját, ami lett, és nagyjából az idénnyire ennyi. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük, hogy megnézted a videót, meg hogy év eleje óta követtek minket, nézitek a tartalmakat. Köszönünk mindent, és nagyon boldog karácsonyt és új évet kívánunk nektek, hogyha addig nem találkoznánk. Mátyás is nagyon boldog karácsonyt kíván. Boldog karácsony. Meg új évet. Boldog karácsony, de mocskos állat. Boldog új évet. Úgyhogy szevasztok, legyetek rosszak, cső!